Sziasztok! Jani vagyok, és akkor folytatnám is ott, ahol abba hagytam, vagyis majdnem, ugyanis ismét fel kell ezeket. Jó, elég sok pisztolylőszerem van, azt pedig jó lenne újra tölteni. Rendben. Na. Meg az ember rabló. Hello? The most stubborn man I've ever met. Alice? Alice? Alan. Alan. I'm so afraid. Keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. Something else. Looking out from behind your eyes. Várj, de recseg. Alice, I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. Ez lesz ez. The pipe wrenched itself loose from the bridge's steel framework. Wrapped in darkness, it floated in midair, twitching. For a moment, I didn't understand what I was looking at. The heavy object lurched at me with impossible force. I threw myself out of the way, but just barely. When I turned my flashlight on it, it shook in a dark rage before it flew at me again. Érdekes. I could see a railway bridge up ahead and a warehouse of some sort on the opposite shore. I hoped I could find a car from there. Aha. Jó, rendben van, de elmegyek még emelre is. Biztos lesz ott valami. Aha, egy nyíl. Akkor itt egy láda lesz. Na. Az lőszer. Most nincs rétes mustám. Ez az. Más valami? Termosz, vagy ilyesmi? Jó! Miért nem fut? Ez nem igaz. Vágás. Na, és most felveszem ezeket a cuccokat, és ezek a köcsögök megint meg fognak támadni. Az a baj, váratlanul értek az előbb. Fenn vinni el őket. De tényleg számítottam itt ellenségekre. Áj. Na. Jó van, nem sértünk sehová se. Fújt ki magad. Ellen. És akkor itt már láttam a létrát, amin majd föl kell mennünk, gondolom. Köves. Oké.
Ezt úgy lehet, hogy az emberróló hagyta ott? Hirtelen nem tudtam elképzelni, mi lehet ez. De ez... Bassza meg. Azt The darkness that was pursuing me kell, vagy was ilyesmi. growing stronger, and it was taking over everything in its path. Az meg. Szerez. Francba. Most hová? Ahol meg lesz ez. Azt hiszem, már láttam az utat, hogy hova kellene menni. Jaj, ne. És a mentés az rossz helyen volt. Igen, mert itt mentett egyet, és utána mentem felvenni a ládában lévő cuccokat. Hát akkor itt is vágás lesz. Na, közben megint itt volnék. Hát, megint felvettem azokat a cuccokat, ezt elintéztem azt a 3 kis köcsögöt. Hát bocs emiatt, de azokat nem fogom ott hagyni, tehát ezért érdemes volt visszamenni. 3 fákja, az jó. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Nincs vége. Örülnék egy ilyen gyors mentésnek, azaz. I slammed the door shut right in his smug face. He pleaded for me to open the door. True to form, the asshole actually thought I would obey. I had no sympathy left, no guilt either, not for him. I took a moment to savor the scream. I bet I had a smile on my face. It was all that I had time for. As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but.
The darkness could possess anything, and it was getting closer. Hát ez rohadt jó. Persze. Na. Ezért mondom. Most lett még egy? Nem. De összes sem adott hozzá. Ott van a termosz. Na itt hallom mozgolódni a tárgyakat. Az a tudom, mint oda el lehetne menni. Lehet, hogy alapból azt kell majd csinálni, tehát előbb felszedem ezt. Jaj! Cseszd meg, hagyd békén! Ez nem robbanék? De! No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. És a kapásból ide jönnék, hadd nézzem meg. Nem tudok felmászni. De. Na mindegy. Hol van? Ott van. Bassza meg! Rohadt meg! Oh, most mi jött No one meg? is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. Ezt nem rekordot döntök el, hogy mennyiszer halok meg ebben a játékban. Van, nem érdekel. Nem vicces.
Jaj. Ez az. Na. Jó, semmi. Elhajoltam, de lassú ez a szó. Na szóval. Lőszer. Azt még nem. Na, ezért mondom. Ez jó. We take the facts of our existence for granted, unaware that they are merely a thin veneer of desperate self-delusion, covering a vast cosmos of madness and horror. All too often, the stars are right. In Night Springs. Bírom ezeket a adásokat itt a tévében. Tonight's episode, a family occasion. Journalist Alvin Derlis tripped to study the local customs of the insular community. The darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its depths, tugging at my clothes. I saw the flare the kidnapper had dropped and threw myself towards it just as I felt my feet leave the ground. The darkness embraced me with the force of a tornado. Somehow I managed to light the flare. The darkness roared and cast me away. Night Springs has been less than successful. Until tonight. Jaj, messzar volt ez. Na jó, akkor más taktikát fogok alkalmazni. Gyertek csak!
érte azt. Na, jó! Hát csezd meg. Aztán vissza tudok mászni. Rohadjon meg! Elkerültem. Jó. Ez nem igaz. És végre megvan, mit kell csinálni. Hát tudjátok meg. Próbáltam már a fénygránátot is rádobni. Jaj! Jó! Ide már nem tud átönni. De egyszerűen nem tudtam legyőzni ezt a szart. Az nem igaz. Próbáltam, akármit nem ment. Ja. Erre csak. Igen. Jó. Nem tudom. Próbáltam azt is, hogy rádobok egy olyan fénygránátot. Nem jött össze. Ezek csak egyre jobban jöttek. Erre kiderült, hogy mindvégig oda kellett volna menni hozzá a kapcsolóhoz. Hát ezt nem fogom az egész szenvedésemet oda kirakni, szerintem. Én tovább megyek. Felvinni el. Végig ide kellett volna rohannom, én meg látom harcolni azzal a szutyokkal. Jó van, nem érdekel. Itt nincs valami.
never been this glad to see the sunrise. I had a couple of hours to get to the coal mine. The coal mine wasn't far now. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. Ha tudsz, azon biztos elgázolt az a rohadék bulldozer. Meddig lehet visszafelé menni? Kíváncsi vagyok erre. Ott lesz valami. És hol lettek a cuccaim? Hát ez hülye. Eldobott mindent? Aj. Even during daytime, I was being stalked. The bridge must have collapsed only moments after I'd crossed it. Ups. Hát igen. Today, I would meet the kidnapper, and Én he aztán would vissza give me nem Alice. I gyalogoltam volna. wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. Most viccen kívül. Miért dobta ez az idióta a cuccait? Na jó van. Egy kár gyűjtően úgyis ez el fogja baszni, szóval... Na mindegy. Nem várjától visszagyalogoljak. Jó, nem. Kis hegyi túra. Eljutok a szénbányához, és szerintem... Hát nem, itt jó lesz. Ellenőrző pont elérve, úgyhogy... Szerintem ennyi egy részre elég lesz. Én köszönöm, hogy megnéztétek. Remélem, hogy tetszett. És hát sziasztok!